A Sea of Thieves 13. szezonjának egyik legmeghatározóbb újdonsága nem más, mint Flameheart csatahajója, a Burning Blade, mely egy új World Event képében tért vissza. A hajó hatalmas, rengeteg apró kis részlet ruházza fel gonosz, már sötét személyiséggel, melynek fő témája nem más, mint a tűz. A hajó maga 10 ágyúval rendelkezik, egy-egy közvetlenül a hajókormány mellett, valamint itt található az Ashen Roar működtetéséhez szükséges kar is, amivel hatalmas tűzbombákat tudunk kilövelni a hajó szájából. Egy ekkora hajót kézben tartani játékost próbáló feladat, dolgunk megkönnyítésére viszont a hajón található jó néhány obszidián csontvázis, akik javítják a hajót, valamint ágyúgolyók hadát zúdítják nagy sikerességgel ellenfelünkre, ha a helyzet úgy kívánja. Vizet kimerni a hajóból viszont nem fognak, így azt nekünk kell szükség esetén megtennünk. A hajón rengeteg nyersanyag található, többek között 4 deszkás hordó, 4 ágygolyós hordó, 2 ételes hordó tele a legjobb dolgokkal, egyedül elátkozott ágygolyók hiányoznak. Ő feladatunk pedig az új csontváztáborok alatt megtalálható ősi templomok rituáléját végrehajtani, amire minden esetben egy puzzle sikeres megoldása után lesz lehetőségünk. Ezen puzzle-ökhöz segítséget találsz az ősi templom útmutató videómban, melyet itt tekinthetsz meg. Na de hogyan is tudjuk megszerezni a hajót? Ezt csak High Seas módban tudod megtenni, és ezt az égen található tornádószerű jelölést keresd. Maga a harc ugyanúgy zajlik, mint ahogy gondolnád, a hajót addig kell lőni ágyúgolyóval, amíg az teljesen meg nem telik vízzel. Itt annyi a különbség, hogy a csontik sokkal hamarabb foltozzák be a lyukokat, és a hajó árbócain használhatsz chainshatokat is. Szóval a hajó maga egy csontváz galleon és játékos galleon fura összfére. Mindaddig, amíg győzelemeskedni nem sikerül felette, amit ez az effekt fog jelezni. Ilyenkor 2 választásod van, vagy tovább lövöd a hajót és elsüllyeszted azt, vagy pedig a kapitányi kabinban Flameheartnak szövetséget esküdsz, és a Burning Blade kapitányává válsz. Maga a World Event bármely hajóval teljesíthető, igen, akár egyedül is. Hogy hogyan? Nézzük meg! Ebben a harcban egyedül indultam a Burning Blade ellen, és amint láthatjátok, egy másik sloop is az életemre tört időközben. Ilyenkor a fókuszt érdemes áthelyezni az ellenséges hajóra, ahogy tettem azt én is. Ők folyamatosan lőttek engem és a Burning Blade-et is. Harc közben egy dologra kell odafigyelni. Minden áron maradj életben, és mentsd a hajód, miközben folyamatosan közel maradsz a Burning Blade-hez. Persze nem annyira közel, hogy képesek legyenek használni az Ashen Roar-t, mint ahogy tették azt ellenem is. A harc már jó ideje zajlott, és tudtam, hogy közel van a hajó a megadáshoz. Ami néhány másodperccel később itt meg is történt, tökéletes alkalmat teremt mind nekem a hajó ellopásához. Hajóról le, nagy szerencsével túléltem több lövését is a játékosnak, majd próbálok az asztal közelében maradni, amivel mindkettőjüknek interaktálni kell, ahogy itt próbálja is a játékos. Sikerült megakadályoznom, és egy blunderbuss lövéssel más világra küldenem a másik játékost, amitől társa elbizonytalanodott, teret adva nekem arra, hogy ellopjam a hajót, és Flameheartnak esküdjek hűséget. És meg is van, a Burning Blade az enyém. Ezután egyszer ugyan sikerült az életben maradt játékosnak megölnie, de mivel már hajójuk elsüllyedt időközben, csak egy élete maradt. Ezt tudta ő is, így ahelyett, hogy velem harcolt volna ismét, megpróbálta ellopni a hajón található Chest of Fortune-t. Tettem mindezt nem sok sikerrel, de szép próbálkozás volt. Ez egy példa arra, hogy ha egyedül vagy, és egy másik hajó is a láthatáron van, még akkor is győzedelmeskedhetsz egy kis szerencsével. Nektek sikerült már megszerezni ezt a csodás hajót? Mit gondoltok róla? Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha naprakész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton. Találkozunk a tengeren, kalózok!